Hát akkor jó napot, jó estét, azt szerint, hogy mikor néznek minket. Azért vagyok egy kicsit morcosabb, mert hogy az előbb Esztergályos Cecília egy olyan remek antrét csinált volna, de hát sajnos, mondd el, profi vagy, színésznő vagy, mintha most lenne, mintha most jaj, tegnap, na így jó, nem? Így igen. Jó. Jaj, tegnap, amikor játszottam a Császár morzsába, hogy az ember öregen már sokszor mást mond, mint amire gondol. Tényleg, abszolút. Tehát az lett volna a szövegem, hogy mondja az egyik szereplő, hogy milyen isteni ez a saláta, hogy csinálta, nem ő csinálta, én csináltam, mondom. Ez egyszerű krumpli, vékony hagyma, ecet, cukor, só, bors és tejfölös sora, és tojássárgát keverek hozzá. De nem ezt mondtam, hanem azt mondtam, hogy hát én csináltam krumpli, vékony hagyma, eper, cukor, só. A Kossuth Díjas Esztergályos Cecília külön műsora számunkra. Boldogan, bármikor. Sokat nézlek. Nagyon szórakoztató benneteket. Lehet veled élni, szerintem. Nem, egyáltalán nem. Nem, nem, mert otthon, nem ilyen otthon, mint amilyen nekünk de mostanáig ugyanilyen, volt. Ugyanilyen, csak az uram, ugye 40 éve élünk együtt, uh-huh. Lassan, és nem. Dehogy nem, lassan, hát úgy fel gyorsan, vagy körül. 39 éve élünk, tehát így gondoltam, hogy 39, 40. éve. De nem, mert otthon inkább főzök, sütök. Kerámiázol. Kerámiázom, festek, és készülök az életre. Cilike, hány darabba játszol most? Most azt hiszem 5 vagy 6. És most akartam mondani éppen, hogy tehát az új színházban, hála Istennek, 10 éve vagyok ott. Tudom. És nagyon szeretek ott játszani. Olyan szerepeket kapok, ami mazsola. Na, és de visszamegyek a körúti színházba, az utazó színház Galambos Zoltánhoz, mert kell az embernek a másik társasága is, más társaság. De mi az, hogy utazó, még vidékre jár? Csak vidékre járnak, őnekik nincs itthon Pesten. Nem fáraszt téged az utazás? Irtózatosan fáraszt, de kedves fiatalokkal vagyok körülvéve, és hallgatom őket. Hogy tartott fejbe ez a darabot? Nem kevered össze? Dehogy nem. Nem, csak gondoltam, sokszor gondoltam arra, hogy nagyon tetszene nekem rosszalkodásból komoly dráma, se itt, se ott, amit a születésnapomra iratott nekem, 80. születésnap tavaly, Dörner György és a Vajda Katalin írta a darabot, és hát isteni. És a Tordai Terivel játszott. Tordai Teri, és a fiatalok, a többiek, akik lányom, vejem, és mindenki. Remek, remek a darab, és hogyha bejönnék, és azt mondanám, drámával kezdődik, mert a barátnőm meghalt, de végig ott van a színen, tehát mint halott, de nem halott, hanem rendes élő lényként beszélget velem, és akkor bejönnék, és akkor idéznék a mondjuk a, várja melyikből, Sári bíróból. Azt mondja, na milyen száraz malom? És akkor a többiek mi szólnának, hogy művésznek. Nem ez a darab. De jó lenne, de nem merek ilyet megcsinálni. És mindig, amikor egy újat tehát ma ezt játszott volna, azt igen. Átnézed a könyv? Minden hajnalban, én olyan 4 óra felé kelek fel, és akkor átveszem végszavazva, Darvas Ivántól tanultam, akkor még Magnó volt, Gyulán rendezett engem, és kérdezte, hogy maga ezt hogy tanulja meg? Mondom, hát nehezen, hát meleg volt, nyár volt, fiatal voltam, fiatalok akkor voltam. Még nehezen tanul az ember, a fiatal, igen. Igen. De 60 éves koromban vettem észre, hogy szeretek tanulni, de régen nem. Tehát reggel átveszem az egészet, végszavazva. Most már, hogy diktafon. Köszönöm, Tokivoki, így mondtam volna. Diktafonra rámondom a végszavakat, és akkor pauzával mindig én beszélek, hogy azért nem jövök zavarba soha, mert tudom a másiknak a szövegét. Uh-huh. Hát ez
És heti egy-két fellépés, nem, ez azért darab, hát most ritkábban van, na, nem. Most például 24-én Sári Bíró, 25-én Sejtse ott, 26-én, nem így van a dátum, tehát 5 darabban játszom akkor így egymás után. És az így után. Egymás utáni napokon? Egymás után. Igen, aha. Így vagyok templálva, hogy akkor összeszedem magam, és akkor utána... De úgy néz ki, mint aki egybe van, tehát hogy nincs mit összeszedni. Mert de ilyen... kell, de hogy nem, hát én rengeteget alszom. Igen? Igen, édesem. Csak közben beszélsz. Nem. Cilike, mi volt az a pillanat, amikor úgy érezted, hogy neked... kerámiázni hát azért, mert kihúzták a talajt alólam, megint nem gondolkozom, hogy miket mondok. Kihúzták a talajt alólam, megkértek, hogy álljak fel a székről, ahol öltöztem. Léner Péter vezetése alatt a József Attila Színházban nagyon jó dolgom volt szintén. Galambos Erzsivel öltöztem. Mici néni. Igen, öltöztem együtt, és a Bodrogi Gyula most lesz 90 éves. Tudom. 15-én. És akkor sok lett a szabadidőd? És... Sok lett a szabad... Nem. Így ezt mondta az uram, hogy ezt már hagyd abba, ezt ne csináld, mert nem illik. Ebben a korban már ilyeneket csinálni. De illik. Na de hogy de? Hát a... És akkor... Én is voltam már padlón, de eszembe nem jutott, hogy kerámiázzak. De... Mutassuk a kerámiákat, kérem a Tomitól. De hát úgy alakult, hogy de sokszor elmondtam, szóval a családban óvodás volt a Kata, és mentem érte az óvodába, és az óvodában sókerámiát készítettek, hamutartó, tehát a gyerekeknek kell a hamutartó. Nem, de szóval az a legkönnyebb, és akkor így kezdtem el. És imádom, hát a színházat imádom, hát ez semmi más, ezek mind a kolléganőim. Mindenkit föl lehet, mikor kirakod a Facebookra, tudom, egy csomót felismerünk. Igen, de azt nem tudom, nem úgy alakul. Úgy alakul, hogy én nyomkodom az agyagot, és kijön be, ő akar kijönni, meg aki engem vezérel. És vettél egy kemencét? Az öcsém vett nekem egy égetőt, vagy kemencének hívják. 2008-ban, mert rajta van a cédula, mielőtt eljöttem, éppen kitettem, betettem kerámiákat. Igen. És ezeket nem lehet túlégetni? Mindent lehet. Szétrobbanhat, nem robbant szét. Amikor kezdtem kerámiázni, akkor csináltam ilyen óriási vázákat, aha, Jánusz arcúakat. Nem tudtam még akkor, hogy miért. Jánusz, azért most már tudom, és azt mondták a szakemberek, hogy nem lehet betenni az égetőbe egy ekkorát, mert szét fog robbanni. Semmelyik nem robban szét. Ez miért hát jó? Akkor te megtagadtad a kerámia. Ez az Ildikó, nem? Készülés. Hát nem is nevezem néven senkit. Mindenki azt lát benne, amit akar. És amikor egy ilyen kész, akkor boldog vagy? Én mindig boldog vagyok, amikor leülök oda nyomkodni, akkor is. És leszoktam fotózni, ez nagy, ez ilyen nagy. Leszoktam fotózni, amikor még nincs semmi, csak egy ilyen van. És hogy abból mi lesz? Azt tudom, hogy valami hihetetlen energiád arra is, abban is segített, hogy nem tudom, 4-szer megoperálták a csípő, és a Galambos fölhívott... Kicserélték a combcsontomat! Azt mondta Galambos, nem hiszed el, benn van a színházba, játszani fog. Azt mondja, hát más ember még fekszik, és... Hát de nem, vigyázz, mert egy évet hagytam ki, mert 4-szer 3 hónap otthon nekem ez a legnagyobb büntetés. Nyilván a Jóisten valamiért nagyon haragszik rám, így megúszom, ha így megúszom, de a legnagyobb büntetés, hogy nem tudok mozogni. Tehát tudok, csak nem engedik. Egy balerina, Istenem, amikor igen, nem tud igen, mozogni. Igen, sokan vannak, segítettem is az egyik, nem akarom mondani, mert ne ezzel legyen híres, mert híres, prima balerina volt. Az én orvosom. Segítettél rehabilitálódni neki? Nem, hanem az orvosomat. Hát, ja, hogy szabad te így kifejeznem magam. Dr. Szöldi Róbertnek köszönhetem, hogy élek, hogy vagyok,
hogy visszaállította két lábamat, igen, de nem googolhatok, nem, semmit nem csinálok. És betartod? Hát be kell tartani. A legutoljára nem tartottad be, mert mondtad, hogy recs. Nem recs, hanem nem vettem, ez borzalmas érzés, nem lőtték még el a lábamat soha, de képzeld el, hogy mész, tehát én a színpad, tehát visszajöttem a 3 hónap után. De visszajöttem mondjuk a 2 hónap után, nem szabad, 3 hónap az a minimum, és akkor előre mentem, és mondtam, hogy Istenem, köszönöm, és kaptam virágot, lehajoltam, akkor még nem lépett ki a lábam, hanem kivittem a virágot, és jövök, és nem tudsz lépni, mert nincs lábad. Tehát ez a lábad, mint a rongy. Borzalom. Hát megvert ezzel az Úristen, de hát lehet, hogy egy sokkal borzalmasabb betegségem lett volna, és ez maradt. Látszólag úgy mozogsz, mint a semmi bajod. Nem mozgok, hát csak fönt mozgok, de a vállam is úgy fáj, mindenem fáj. De hát nem baj, mindenem fáj. És ezen semmi se látszik. Ebből a sok fájásból nem látszik. Örülök, hogy itt lehetek, na, és nem elfekvőbe. Szívom a... Meg örülsz, hogy otthon lesz, meg hogy kelámiázol, te egy abszolút életörömös. De tényleg mindennek örülök. Bal kézzel, tessék! Amikor a balerinaságot felváltottad a színésznőség, akkor az volt a fő szempont, hogy az egy behatárolt ideig tart, vagy az, hogy beszélni is akarsz? Nem, mind a kettő nem igaz, de most elmondom, nézd meg, ilyeneket imádok, ilyen arcokat, mert azt mondják, hogy ilyen nincs, hát hogy ne lenne. És rátettél egy napszemüveget. Hát persze. Zöld a szája, vagy tehát fekete. Azért jöttem el a Pécsi Balettból, mert megsértődtem. Ahol te prima balerina vagy. Igen, de az volt, hogy rengeteg helyre utaztunk, Londonban játszottunk a Piccadilly semmi bajom, csak Seattle-be, 3 hétig, és imádtam, és óriási volt, bányászballadában, mint kő, mit tetszett táncolni, hagyjuk tovább, nem, kőszín. Kőszín? Kőszín kifejtettek a bányából. Na, és ott egy Kimre megkért, hogy valaki helyett, nem valaki, hanem nem akarom mondani, a felesége helyett, ugorjak be víznek, mert itt úgyse ismernek. Hát csak jó, de figyelj, hogy... de a kőszín mit csinál? Fekszik egy darabba? Nem, és... nagyon jó. Írtó nehéz jó koreográfiám, nem, mert a parókám az ilyen volt, na most egy ilyen nehéz, hát 60, írtunk 61-et, aha. Hát akkor még nem volt semmi, na, ilyen nagy, fekete kontyom volt, na most a tirbusonnál, ha szabadna így beszélnem, tehát a forgásnál az így elviszi az embert, de hát egyedül táncol, szóló táncom volt, nagyon nehéz volt. Hálátlan feladat, mert ha van egy partner, és fogja, nem tudta volna fogni a kezem, ilyen magasra is. Na mindegy, így is pofon vágom. Na. És akkor vizet kellett játszanod, ott hagytuk vizet, igen. És akkor mondtam Imre, mi bárki, hova bárkinek helyet beugrok, itt Londonba, hazamegyünk Pécsre, soha többet karban nem megyek. Persze. Hazamentünk. Nézd meg, olvasom a próbacédulát, és ki vagyok írva víznek. Mondom, Imre, nem, hát, de ekkor én 20 éves múltam, hogy nem, hát de Imre, hát mi ez, hogy így, hát most még csináld meg, mondom, nem csinálom meg. Na és akkor elmegy az idő ezzel, és akkor hazamegyek a mamához, meg a papához, na de telefon, hát nem mobiltelefon, hogy mama jövök, hanem be a postára, 6 órát várni, erbeszélgetésben, nem én fizettem. Mama, ez történt, én hazamegyek. Jó, gyere, ennyi volt. És aztán?
Akkor forgattam filmeket, aha, mert már forgattam 61-től. Hát a Szabó Istvánnal az 61-ben, igen. A te az maga a csoda, ma is. Édes vagy, drága vagy, imádom. És a bátyámnál, Esztergályos Károlynál forgattam, mint ő főiskolás volt, a tévében volt. Szóval főiskolás volt, mint filmes, és az ő... Pont most beszéltünk erről, az ő filmjeiben voltam, 3 vizsgafilmjében, akkor csinál, és akkor forgattam, és akkor utána abba maradtunk a mamával, az már 64 januárjában volt, mentünk a Andrássy akkor Népköztársaság útján, és szakadt a hó, és az édesanyám mondta, hogy Cirike, mit fogsz csinálni, hogyha vége lesz ezeknek a forgatásoknak? Mondom, nem tudom, mama, és úgy éreztem, hogy valami jó jön, mert a bátyám udvarolt a Vencel Verának, és ő ment a színművészeti főiskolára. Hát mondom, mama, hát akkor én is megyek. És a szegény bátyám tanította meg a 10 verset, 2 monológot. És úgy felvettek, mint a szél. A mamának azért csodálatos lehetett, hogy 3 ilyen, egy orvos, és 2 művész, és mindenki sikeres, az orvos, a rendező. De mindannyian mást akartunk. Hát én ugye a klasszikus balerina. Hány óra van már? Letelt az idő? Nem, semmi nem telt le. Igen, a bátyám pedig karmester, és a Jani, a öcsénk, ő pedig festő, képzőművész. Ő lett az orvos. Ő lett az orvos, a Karcsi lett a filmrendező, életem színész. Figyelj, az az energia, ami belőled így kilövel, az a tesódban, a filmes testvéredben, az nem tudom, hogy hova van elrejtve, de ő visszafogott, nyugodt úri ember. Úgyhogy igen, valószínűleg teljesen. Te összegyűjtötted a 3 tesóból. Nem tudom, de a Jani is ilyen típus, de nézd meg milyen. Az orvos? Mert mondják, hogy az orvos, aha, igen. Nagyon klassz, igen. De nem, hát hogy ez milyen ronda. Hát nem ronda. Gyerekek, rondák vagyunk. Hát aki fiatal, az szép. De aki már úgy idősödik, hát akkor mindig. Az meg okos. A Karcsi okos. Nem ilyen temperamentumos, de nagyon jó vele dolgozni. Az biztos. Annyira persze. Tudja, mit akar. De hát annyival kevesebb decibellel beszél. Majd igen. El fogjuk hívni a Karcsit. Volt már nálam. Csak hogy közeli legyen az összehasonlítás. Hát ő nem. Hát dinamikában ő azért. Más. Milyen művelt és milyen tájékozott. Igen, igen, minden ő, meg az öcsém. Én középen vagyok, és... Mi hát meg vagyunk veled elégedve, nagyon úgy, köszönöm. Ahogy vagy. Köszönöm mindenfélével. Szépen. Nem, mert én szeretek mindent csinálni, én szeretek élni, szeretek beszélgetni. Festeni szeretem az embereket. Mondjuk el, hogy festesz. Mondtam, az elején mondtam, igen. Te figyelj, miért szorongatod ezt a rózsakvarcot? Mert most találtam, mert az egyik unokaöcsém, az öcsémnek a legkisebb fia, sokat volt nálunk, és sokszor aludt, sokat vásároltunk együtt, Dávid, Esztergályos Dávid. És ő adta nekem, vette, egyszer az iskolába, Klebersbergben járt, hát alsó osztályba, na Cilike, veszek neked, mi ez? Rózsakvarc. Köveket. Ásványokat. Mindenkinek. Miért? De nem ásványnak mondta ő se, köveket. És akkor ezt találtam meg most, és akkor utána néztem, az egyik unoka húgom olvasta föl, nem mintha én nem tudnék olvasni, de jobban hallok, hogy a rózsakő mi minden tesz jót az embernek. És érzed, hogy rengeteg jót tesz vele? Hallatlanul. Minden eszembe jut, még az is, amit nem tudok. Akkor te vagy maga a mesterséges. Szerintem akkor majd én is fogok ilyen rózsakvarcot szorongatni. De nem viccelek, és mindenkinek más. A saját köve. Igen. Tehát velem nem biztos, hogy ez tenne jót, hanem lehet, hogy egy másik, majd meg utána kell tudni, nyomolni. Hát a születési dátum, én vízöntő vagyok. És kétszeresen vízöntő. Ezt most kisegítelek ebből, meg magunkat ebből a kicsit ezoterikából. Ezoterikából, mert az itt kevéssé szokott előfordulni. Nem, én, igen. Közöttünk. Én sem, nem értek hozzá egyáltalán, nem és baj. Nem foglalkozom vele. Egyáltalán nem baj. A filmjeid közül
Melyik volt a kedvenced? Én megmondom, hogy nekem melyik volt, ami benne voltam. Hát van három, ami négy vagy tíz. Az ajándékezelet. Erről van szó. Ajándékezelet. Abban fantasztikus voltál. De és képzeljétek el, hogy történt. Hogy, ez a Gotthár Péter filmje. Igen, nem. A Gotthár Péter filmje, de az volt, hogy semmi nem volt, ez 79-ben volt, akkor a Thália Színházban játszottam, éjjel-nappal, és akkor Csöng Rózsa, nem a Gyuri, János. Hanem nem, a filmrendező? Nem, Sommer Katinak volt a férje. Ja, tudom, igen. Rózsási. Rózsási, igen, azért. Igen, igen. Szól a telefon. Gyártásvezető volt. Igen, gyártája, hogy Cili ráérsz, nem emlékszem már semmire, de ő hívott fel, jövő héten indul a film. Hát nyilván valaki helyett lettem, mert abban az időben az nem volt úgy, hogy ma megbeszéljük és holnap utáni át. Szerencsém volt. A Boldog Születésnapot, mert Lynn, az a másik. Az a Szörény Rezsőnek a filmje, akkor Gyarmati Lívia filmjei, akkor a mindjárt Hattyú halálát, Szántó Erika televízióban, óriási nagy film volt 84-ben. Szóval, és én azt mondom, hogy a színpadot tényleg imádom, ha nem szól már bele, akinek bele kell szólni, hanem játszhatok, de a kamera az az én férjem. Gyerekem, igen, igen, és mindenki. Örül otthon a fogorvos. Miért? Hát, hogyha azt mondod, hogy a kamera a te férjed. De milyen fogorvos? Nem fogorvos a kedves férjed? Az nem. Én férjem. Zenész. Ó, bocsánat, zenész. Miért gondoltam, hogy fogorvos? Bocsánat. Nem, azért nem értettem, zenész. Mondom, én mindent értem. Mi van? Visszavonom innen a fogorvos. Az sokkal jobb lenne, mert akkor nem kerülne pénzbe. Még gondoltam is egyébként, hogy milyen tökéletes. Nagyon nem csoda, ha otthon egy... meghalt, a Lantos Bandi volt. Most halt meg egy éve. Egy éve, 40 évig volt. De nagyon helyesek vagytok a férjeddel együtt. Én igen, igen. Hát jól kiegészítitek egymást. Abszolút, így, így. Azt akartam, kielégítsük egymást, de nem ez, kell, nem ez van a helyén. Valamitől megszakadt a gondolatom, amit az imént ezzel a fogorvosos divval kiütöttem magam, hogy azt akartam volna veled megbeszélni, hogy soha nem merül fel veled kapcsolatban az, hogy téged csak a sorozatodból ismernek. Téged megzavart a sorozat, mármint olyan értelemben? Imádtam. Hát én a Nemzeti Színházat hagytam ott, mielőtt kirúgtak. Uh-huh. Mert 89-ben jött a változás, és akkor megint megkértek, hogy álljak föl a székemről, mint ahogy a József Attila Színházban is. Nem kértek meg, tehát na. És akkor, de mit akartam ezzel mondani? Hogy kérdezte? Szeretted mégiscsak a sorozatot? Mert tehát 89-ben vége volt a Nemzeti Színházi szerződtetésemnek. Vámos Lászlóval elmentünk Veszprémbe, mert neki is véget ért a szerződése. És akkor ott játszottam az Osztrigás Micit, meg a Dámikunál a Farsangot, és akkor egy év múlva az Illetőt. Igen. És mi visszaszerződtünk, és akkor jött 91-ben a Família. És akkor én szóltam az igazgató úrnak, akkor az Ablonci volt, meg a Sík Feri volt a főrendező, hogy én elmennék, úgy, hogy játszom is, meg próbál, nem lehet, mondta az Ablonci, mert nem lehet a kettőt egyesztet, akkor még nem lehetett. És akkor így ott hagytam a Nemzetit. Cilike, és jó döntés volt? Amelyikben a Kállai Feri feleségét, az orosz nagykövet feleségét játszott. Képzeld, csak arra emlékszem a Ferire, és ide ragasztott a Cili egy aranyszaniolt. Nem, Lantossal csináltattam sok pénzért, aranyillét, így föl lehetett rakni. Mert az orosz nagykövet feleség. És dupla melltartó volt rajtam, kitöbbe, mert... Már milyen, nem tudom milyen darab, de hát mert azért nem Romanov. Emléksz. Romanov, az volt a cím. A székről, hát igen. Bejött zárt szájjal, és akkor egyszer csak elmosolyodott, és
Kész, szétesett, minden szétesett. Mert a vámos azt mondta, hogy nem engedem. Mondtam neki, hogy én csináltatok ide egy inlét saját, aranyból. Ja, saját ötleted volt? Persze! Nem rendező és azt mondta, hogy nem. Mondtam, jó. És akkor de vámos úgy, nagyon szeretett. Igen, de hát volt határ. Ez hányban volt? Ez a hányban volt? 89-ben rúgtam. A 88. Ja, hát igen, akkor még. Hát, jó, hát a, szétesett a kicsit az előadás. Hát édesem, a Körmendit láttam most az egyik interjúját, amikor elmesélte, hogy nem tudom melyik óriási drámában játszott egy szerepet, és a, hát függönyt húztak, mert bejött kopasz parókába, meglepett minden pártert, azok mind meghaltak, és akkor az volt a szövege, hogy ettől a szörnyűségtől még a hajam szála is feláll. És akkor az összement a függöny. Kész, nem voltak. Hát igen, ő is jó színész. De ugye nincs hiányérzeted, mindent eljátszottál. Dehogy is! Rengeteg hiányérzet, fogalmam nincs, hogy mi, mert soha nem jó az, amit az ember akar, mert valamit azt én muszáj, hogy egy rettenetes rosszak benne a színészek, mert nem szabad, nem szabad, amit akarsz, azt nem szabad. De amiket megkaptál, az... Hálás vagyok mindenért, tényleg. Végül egy másodpercig még vissza szeretnék menni a Familiába, hogy az ilyen mindent elsöprő lelkesedést váltott ki a közönségből, mert ott te találtad ki ezt a gesztust? Nem ezt az tudjuk, ennyit. Hát ők elmentek mind a ketten, most a Gáth György és a Szurdi Miklós is majdnem egyszerre mentek el. Igen, az igen. Ja, de azt akartam, nem, a, mindjárt, de én már a vőlegény azt a Vámos László rendezte, hanem a Gyarmati Lívia filmjében egy kicsit én, egy kicsit teben is írtott dürohamot kapok valahol a szüleimtől, és valami ilyeneket csináltam, és ebből jött nyilván. Hát akkor te hoztad egy másik filmből. Én hoztam, de ők tették rá a pecsétet. Uh-huh. Minden esetre akkor olyan népszerűségre tettél szert, amit... Most is, bárkivel találkozom, igen, még mindenki emlékszik rajta rá. Tetszik tudni, hogy ahogy a művésznőm vagy a Cecilián nőttem fel. Jó van, fiam, de már nem olyan fiatalok. De hogy nem? Hát már hogy ne lennének olyan fiatalok? Abszolút, nem öregszel. Én boldog, tehát, azért hagytam ott, tehát választottam a Familiát, mert arra gondoltam, hogy ameddig élünk, nem meghalva 60 évesen, 120 évesen, addig fogjuk forgatni. Hát és majdnem volna, úgy is volt. Csak elmentek a többiek. És ezért esett szét a Familia? Persze. Ezt én nem is tudtam. Én se. De így volt. De néha összejöttök, látom a képeket, aki igen, még igen. Él, az Csonka Pici. Igen, hát Gyupini B, Sír Kati, Szemere Gyuri. Azok is élnek, mert ikrek. Felnőttek, de hát hogy ne, a Dávidnak 3 gyereke van, Karesznak 2. Hát akkor nagyon napi tájékozottsággal bírsz a igen, mert szerettem őket, mindent szerettem. Amit amit csinálok, szeretem. Amit nem csinálok, akkor lehet, hogy azért nem csinálom, mert nem szeretném. Uh-huh. Tehát azért vagyok kielégült. Elégedett. Kielégedett? Az jó szó. Az jó, kielégedett. Nagyon jó, hogy láttunk. Köszönöm. Én szerintem téged így évente egyszer azért ide kell hívni, hogy egy kicsit felfrissüljön. Vezetsz autót, felébredő. Mindent, persze. Igen, persze. Igen. És ugrabugráznak a csípődnek? Semmit nem lehet. Tehát deréktől felfelé vagy ilyen. Igen, de hát szertelen. Az vállam, persze. A vállam. Tehát ez ezzel jár. Csak azért nem készültünk fel, ti még gyerekek vagytok hozzám képest. Na, persze. Mert annak idején nem volt ilyen
kitolódva a kor. Tehát a mamáik nem tudták, a mamám sajnos 73 éves volt, amikor elment a papám, 64. Tehát nem tudjuk, hogy miket örököltünk, hogy időskorban mi lesz velük. Időskor, majd. Majd. Hát a szépséget örököltétek mind a hárman. Cirike, köszönjük aki szépen. Idős, az mindig 10 évvel több, mint mi. Ott kezdődik igen, az idősödés. Igen. Nem? Hát nagyon jól éreztük magunkat. Gyere máskor is. Máskor is ide hívunk. Hát persze. És majd csinálunk egy testvérsót, nem? Hogy jó. Az összes esztergályos. Ne, akkor csöndben vagyok. Igen. Akkor csak abszolút. Voltam így. De miért gátlásosá válsz? Nem, őket hagyom. De Karcsi volt nálam, én nagy tisztelője vagyok. Igen, de az, hogy egyszerre. Nem. Akkor jó, akkor egyesével, hogy össze lehessen benneteket hasonlítani. Köszönjük, hogy itt voltál. És további jó szerepeket. Vigyázz magadra, puszi. Jövő héten mi is lesz? Már elfelejtettem. Hát azért így, hogy a nagy Sípos úr jön. Sipos Péter lesz jövő héten a vendégünk az Irigy Hónaj Mirigyből, úgyhogy nézzenek bennünket majd a jövő héten is. Viszontlátásra! Annyira örülök, hogy megnéztétek a videót, vagy hogy megnézték a videót, hogy azt kérem, hogy ha már, akkor ha nem túlzás, akkor iratkozzanak is fel, vagy iratkozzatok is fel, aszerint, hogy ismertek, kedveltek, vagy kíváncsiak vagytok-e rá, hogy mit következik a jövő héten.